2010. januárjában döntöttünk a Clear Service megalapításánál. 2012 óta működünk Németországban napi szinten. Hotel takarítás a fő tevékenységünk, erre vagyunk specializálódva. Az alapításnál megfogalmaztuk azt a küldetést, miszerint jól fizetett és elégedett dolgozókkal szeretnénk dolgozni, és a mai díj ennek a visszaigazolása, hogy jó úton haladunk, és teszünk azért, hogy a kollégáink elégedettségen növekedjen. Az érték és minőség díj, a tanúsító védjegy számunkra egy elismerés, egy visszajelzés arról, hogy jó úton járunk, hogy valódi lehetőséget kínálunk a kollégáinknak. Hálásak vagyunk, hogy a Clear Service idén ismét elnyerte az érték és minőség nagy díjat, az Indulj saját úton programmal. A program maga biztosítja a kollégáinknak azt a garantált fizetést, amit mi biztosítunk a kollégáknak. Garantáljuk az évi minimum 20 000 eurós nettó fizetést, valamint egy spanyolországi jutalomnyaralást egy év munka után. Ezúton is hálás köszönet a kollégáinknak, akik kitartottak mellettünk, és együtt közösen értéket képviselünk, hiszen nélkülük nem lehetett volna egy ilyen gyönyörű helyszínen ezt a díjat és elismerést megnyerni, úgyhogy köszönet a közös munkáért. Mi nagyon hiszünk abban, hogy olyan világba érkezünk, ahol a digitalizáció és az innováció az elengedhetetlen. Ennek érdekében már most is sokat teszünk. Ma reggel is a kollégáink Németországban tableten kapták meg a feladataikat, tehát igyekszünk ezen az úton haladni. Azt gondolom, hogy a jövő arról fog szólni, hogy hogyan tudjuk megteremteni azt a modern környezetet, amiben mindenki jól érzi magát, és elégedetten, szívesen végzi a feladatát. Jó úton haladunk. Ez egy visszaigazolás arra, hogy alapításnál megfogalmazott küldetésünk szerint járunk el, és egy kitüntetés arra, hogy azt, amit a dolgozóink fele gondoltunk értékesnek, az mások számára is értékes.